A Dryzone vízszigetelő krém nagy áttörést jelentő hatékony megoldás a felszálló nedvesség elleni harcban. A Dryzone szabadalmaztatott, rendkívül hatásos összetétele védelmet nyújt a felszálló nedvesség ellen, és biztosítja a hatóanyag tökéletes szétterjedését a téglában, a falazatban és a habarcsban. A Dryzone-t 3-szor gyorsabban lehet beépíteni, mint a hagyományos vegyi injektáló anyagokat, és még a bentlakók kényelmetlenségét és a fal roncsolását is minimalizálni lehet alkalmazásával. Mivel oldószermentes, nem maró hatású és nem tűzveszélyes, ezért biztonságos a használata. A Dryzone a gyors, tiszta és hatásos eljárás a felszálló nedvesség ellen. Sok ház szenved a nedvesség valamilyen formájától. A páralecsapódás, esővízbeszivárgás és a csőrepedés gyakori események, de a felszálló nedvességgel nem szabad összekeverni őket. Alapos diagnózissal kell meghatározni a nedvesség eredetét, mielőtt a megfelelő felújítás megkezdődik. Felszálló nedvességről beszélünk, amikor a talajnedvesség beszivárog az épület szerkezetébe, felszívódik a falakban és belül párologni kezd. Ezzel a festék leválását, a vakolat repedezését és a faelemek károsodását okozza. Abban az esetben, ha a környező talajban magas a nedvességtartalom és nincs beépített szigetelés, vagy a rossz kivitelezés miatt a nedvesség megkerüli azt, a talajnedvesség kapillárisan szívódik fel az épület falaiba, a téglafalban vagy falazatban meglévő hajszálcsöveken keresztül. Kutatások mutatták ki, hogy a nedvesség főként a habarcs fugáiban áramlik, ami úgy működik, mint egy itatós, a fal szerkezetébe ágyazva. Mivel a nedvesség belül párolog el, vízben oldódó sókat hagy maga után, és az idő múltával e sók kristályosodnak. Az így láthatóvá váló sóöv a nedvesség felhúzódásának legmagasabb pontjáig alakul ki. E só kirakódások még akkor is újra nedvessé teszik a falat a levegőből visszaszívott pára segítségével, ha a falat időközben már szigeteltük a felszálló nedvesség ellen. A Dryzone rendszer 2 alapvető fontosságú elemet tartalmaz. A szabadalmaztatott Dryzone vízszigetelő krémet, amely a talajból felszívódó nedvességgel szemben képez akadályt. Egy sóálló felújító vakolatrendszert, amely elkülöníti a fal szerkezetbe beépült sószennyeződést, megakadályozva ezzel a látható felületekben keletkező károkat. Az érintett terület problémájának alapos feltárását követően a károsodott díszítéseket és padlózatot el kell bontani. A padlószegélyeket, fakönyöklőket el kell távolítani, és a teljes vakolatot le kell verni a látható nedvesség legmagasabb pontjánál, legalább fél vagy 1 méterrel magasabban. Minden törmelék, falmaradvány, mely hidat képezhet a későbbi szigetelési sáv felett, szintén elbontandó. Majd 12 mm átmérőjű lyukakat fúrunk egymástól azonos távolságra, a külső talajszintnél legalább 15 cm-rel magasabban lévő habarcsfugába. A lyukak mélysége és egymástól való távolsága a fal szerkezetének függvénye, de általában a lyukak egymástól való távolsága nem haladhatja meg a 12 cm-t. Majdnem minden faltípust elegendő egy munkamenetben egy oldalról megfúrni. A Dryzone krémet könnyen kezelhető fóliacsomagolásban szállítjuk. A kinyomó pisztoly tartályába helyezve egy éles pengével lyukat vágunk a csomagolás végén, és a pisztoly tetejét a tartályra biztonságosan rácsavarva már kezdhetjük is a munkát. A pisztolyhoz csatlakoztatott cső végét tolja be az előre kifúrt lyukak mélyére, és finoman húzza meg a kinyomó pisztoly ravaszát, miközben a csövet hátrafelé mozgatva a lyukba tölti a Dryzone krémet, egészen a falsíktól legalább 1 cm mélységig. Kívülről fúrt lyukakat le kell zárni, vagy akár be lehet vakolni a szigetelési munka elvégzése után. A Dryzone hatásában erős összetételű receptjét úgy terveztük, hogy a szigetelőkrém hasznosítsa a falban lévő nedvességnek azt a tulajdonságát, hogy segíti a krém szétterjedését a téglák közötti habarcságyban. A szabadalmaztatott összetételű krém keni a habarcsban lévő hajszálcsövek belső falát, amely ezáltal vízlepergetővé válik, és száraz zónát alakít ki, amely hatásosan áll ellent a nedvességnek.
Az egyedülálló szilán-sziloxán összetétel több mint 60% aktív alkotórészt tartalmaz, és tudományosan bizonyított, hogy hosszú távú védelmet nyújt a felszálló nedvesség ellen. Amint az új Dry Zone szigetelés elkészült, a falat újra kell vakolni, mivel a régi vakolata sószennyeződést tartalmaz. Az újravakolást végezzük homokcement vakolathoz kevert adalék, például Safeguard RenderGuard Gold 2 rétegben történő felhordásával. Ez speciálisan tervezett vakolóanyag megakadályozza, hogy a nedvszívósók utat találjanak a szigetelési sáv alatti falrészekből. Ezek után 3 mm vastag simító vakolattal fejezzük be az újravakolást. Tanácsos a visszavakoláskor a vakolatot úgy készíteni, hogy az új vakolat és a padló között kimaradjon egy keskeny rész, ezzel zárva ki a nedvesség vakolatba történő átszivárgását a szigetelési sáv alatti falszakaszról. Az eltávolíthatatlan falemeket vízzáró műanyaglemezzel el kell határolni fizikailag is a falazattól. Amint az új belső vakolat kiszáradt, meg lehet kezdeni a festést, tapétázást és vissza lehet illeszteni a fa padlószegélyeket és könyöklőket. Az Oldroid XP vakolható műanyaglemez egy alternatív visszavakolási eljárást tesz lehetővé. Lényege, hogy a meglévő vakolatra rögzítjük a lemezt, és erre visszük fel az új, könnyű vakolatot. Ez az eljárás tartós akadályt képez a sószennyeződésekkel szemben, és lehetővé teszi könnyű vakolatrendszer vagy mészalapú vakolatrendszer használatát. A Dry Zone rendszer egy több mint 15 éves kutatási és fejlesztési munka eredménye, és bizonyított, hogy teljesítményében túlszárnyalja versenytársait. A Dry Zone egyedülálló összetételét alaposan megvizsgáltuk a különféle porozitású és vegyi állapotú habarcsanyagok széles választékában. A Dry Zone a gyors, tiszta és hatásos eljárás a felszálló nedvesség ellen. Hosszú távú garancia biztosított, ha a Dry Zone-t tapasztalt vállalkozó építi be.